Tehát lelövöm a poént most így előle. Sziasztok! A mai videóban egy hiper-szuper érdekes témát hoztam nektek, legalábbis számomra érdekes, ami nem másról, mint a Balaton átúszásról fog szólni. Hogy én hogyan úsztam át, hogy készültem rá, milyen élményeket szereztem, és hogyha erre kíváncsiak vagytok, akkor tartsatok velem! Kezdjük is a legelején. Én 5 éves koromtól egészen 15-16 éves koromig úsztam, ami egy masszívan több mint 10 év. Ez nyilván egy jó úszó múltat jelent, tehát nem csak így gondoltam egyet, és átúszom a Balatont, hanem volt szerencsére felkészültségem rá. Az úszást mindenképpen ajánlanám mindenkinek. Én imádom, tehát imádok úszni, imádok a vízben lenni, fürdeni, otthon fürdeni, tehát mindent, ami vízzel kapcsolatos, és egyébként nagyon-nagyon egészséges, de erről nem beszélek, mert ez egy külön nagyon hosszú téma. Ahogy említettem, 10-11 éve úsztam, és mindig is a fejemben volt, hogy hát én át szeretném úszni a Balaton. Ez egy nagy kihívást jelentett számomra, de úgy gondoltam, hogy képes vagyok rá. És hát akkor folytassuk is azzal, hogy hogyan készültem fel rá. Legelőször 15 évesen, 2017. július 9-én úsztam át a Balatont. Ekkor még masszívan jártam edzésekre, tehát fölkészült voltam fizikálisan és lelkileg is. Egyébként a Balaton átúszása az 5,2 km, azért aránylag egy hosszú távnak mondható, de nagyon vágytam rá, hogy teljesíthessem. Sac per 5,2 km, mert azért a vízben nem olyan egyszerű egyenesen úszni, mint az úszodában, ahol megvannak a sávok, viszont távpontot jelentenek a vitorláshajók, amik oldalt vannak, de erről majd később fogok beszélni. Tehát, ahogy említettem, itt edzésszerűen úsztam, nem kellett különösképpen felkészülnöm rá, hogyha valakit érdekel, akkor 2 óra 17 perc alatt úsztam át, ami egy nagyon jó időnek számított. Úgy készültem fel rá, hogy az edzőm folyamatosan úszatott engem az edzés alatt, tehát én külön vonultam, és abban az egész másfél órában csak úsztam folyamatosan megállás nélkül, ezáltal hasonló volt ahhoz, mint amikor 2 órán keresztül a vízben vagy és úszol. Körülbelül ekkor hagytam abba edzésszerűen az úszást, ez egy külön sztori, hogy miért, egyébként ez is nagyon hosszú, de sajnáltam nagyon, hogy abba kell hagynom. Tehát 3 év szünet következett, amikor nem úsztam, és nem is úsztam át a Balatont 3 évig. Majd 2020-ban, hát Dórinak kipattant a fejéből az ötlet, hogy én most a semmiből át szeretném úszni, és ezt meg is tettem 2020. augusztus 1-én. Hát féltem, mivel 3 év kihagyás után nem voltam benne biztos, hogy sikerülni fog, vagyis abban biztos voltam, hogy sikerülni fog, csak hát nem akartam 5 órán keresztül úszkálni a vízben. Körülbelül ez az ötlet Balaton átúszás előtt 2 héttel jött az eszembe, és 2 héttel előtte elkezdtem rá készülni. Ez úgy nézett ki, hogy volt olyan, hogy egy nap 2-szer, tehát reggel és délután is lementem úszni, nem sokat, szerintem egy órákat maximum. Volt olyan, hogy naponta egyszer mentem le csak úszni, de volt olyan, hogy 2 napig nem mentem le úszni, tehát 2 hét alatt így hébe-hóba egyszer nagyon, egyszer így néha úszkálgattam. Viszont most lelövöm a poént így előre, sokkal jobb időt úsztam 3 évre rá, mint 3 évvel ezelőtt. Igazából ez a jobb idő, ez 10 perc különbséget jelent, mert 2 óra 5 perc alatt úsztam át tavaly a Balatont, és ugye azelőtt 2 óra 15 perc volt. A mai napig nem tudom egyébként, hogy ez hogy sikerült, mert tényleg a felkészültségem, hát az a 3 év kiesésre az sok, 2 héttel előtte a felkészülés az kevés, de hát talán a 10 év úszás az így megmaradt a szervezetemben, vagy nem tudom. Most szeretnék egy kicsit beszélni magáról a Balaton átúszásról. Kijött egyébként most már egy féltáv rész is, amikor 2,6 kilométert is le tudsz úszni, de egyébként a főtáv az 5,2 kilométer. Mindenképp javasolnám annak, hogy ússza le az egészet, aki szeretné, mert most féltávnál már ott vagy, akkor miért regisztrálnál féltávért, amikor már majdnem meg lett volna az egész? Ha megvan a féltáv, akkor meg tudod csinálni az egészet is. Ehhez az egészhez szükséged van néhány papírra. Az első dolog, hogy el kell menned a házi orvoshoz. A Balaton átúszás oldalán ki tudsz nyomtatni egy orvosi nyomtatmányt, amit el kell vinned a házi orvoshoz, és megvizsgál téged. Azt hiszem, nekem a vérnyomásomat mérte meg, és kérdezte, hogy volt-e nagyobb betegségem az elmúlt időben, vagy bármilyen
dolog, amiről tudnia kellene. Nekem nem volt, lepecsételte, és mehettem is. Azért nem ajánlom, hogy ezt a Balatonátúszás napján csináljátok ott a helyszínen. Egyébként erre is van lehetőség, mert óriási sor szokott lenni. Tehát akkora sorok szoktak ott kígyózni, hogy az valami elképesztő. Mire én sorra kerültem volna ott az orvosinál, már kb. Le is lehet úszni a távot, úgyhogy ha lehet, akkor sétáljatok el a házi orvoshoz, és ne órákat álljatok sorba a helyszínen. A következő, ami fontos dolog, az egy befizetett összeg. 10 000 forintot kell fizetni érte. Igen, tudom, hát nekem kellene fizetni azért, hogy átúszom, nem nekem kéne fizetni. Na jó, ez is mellékes. Egyébként ez az ár tartalmazza a pólót, amit utána kapsz, ilyen nagyon vagány Balaton átúszásos pólót. Tartalmaz egy kis csomagot, amiben van alma, üdítő, kuponokat, amiket le lehet vásárolni, úgymond, tehát a Lidl szokta általában ezt képviselni, és akkor lehet péksütiket kérni a sátrakból. Tehát ez az összeg, ez igazából ilyen jelképes összeg. Ez az átúszás Révfülöpről Balatonboglára vezet, ez a Balaton második legrövidebb szakasza, ami átúszható. Az első az azt hiszem a Tihanyi rész, de hát az nagyon piciket át, az nem jöhetett szóba. Annak esetleg, aki erre ráveszi magát, és ne adj Isten úgy érzi, hogy feladná, vagy megijedne a közepén, azt szeretném elmondani, hogy 5-10 méterenként vitorláshajók vannak kirakva. Ez egyrészt biztosítja azt, hogy ne úszkálj el arra, meg másik irányba, hogy egyenesen tudj menni, valamint ezek a hajók azt a célt szolgálják, hogy meg tudj állni, tudj pihenni, ők ott adnak inni, adnak szőlőcukrot, meg tudod kérdezni tőlük, hogy mennyi idő van, tehát arra vannak, hogy pihenj egy kicsit. Én se az első, se a második átúszásomon nem álltam meg, nem éreztem szükségét, meg nem is akartam, tehát minél hamarabb túl akartam rajta lenni. Azt a negatívumot tudnám hozzátenni, hogy egy idő után már nagyon unalmas volt. Ilyen kilométerjelző bóják vannak kirakva folyamatosan, hát amíg elértem 1, 2, 3, tényleg halálra untam magam, számomra ez unalmas volt. Úgy csinálták tavaly a barátnőim, hogy itt csoportosan úszták át, úgyhogy ha esetleg te nem vagy olyan versenyszerű úszó, hanem csak hobbi úszó, vagy szeretnél valami kihívást teljesíteni, akkor mindenképp úgy ajánlom, hogy barátnőkkel, barátokkal csapatostul úszd át. Úgy érzem, nagyjából sikerült mindent elmondanom, amit szerettem volna. Hogyha még kérdésetek van, akkor menjetek fel mindenképp a Balaton átúszás honlapjára, van egyébként Facebook oldaluk is, de hogyha személyes kérdésetek van, akkor nyugodtan jelezzétek a komment szekcióban, igyekszünk rá válaszolni. Ez lett volna a mai videó, remélem, hogy élvezhető volt, és meghoztam a kedveteket a Balaton átúszáshoz. Ha bármi kérdésetek van, ahogy említettem, írjatok nekünk kommentben, ne felejtsetek el feliratkozni mindenhova, TikTokra, Instára, YouTube-ra, Facebookra, és hogyha kedvetek van, tartsatok velünk a további videóinkban is. Sziasztok!